Megkaptad az engedélyt? Megkaptad. Persze, mindig szoktunk köszönni, ez szokás. Régen tisztelektek is. Köszönöm. Köszönöm szépen a tollat is. Köszi. És ott vannak fönt az egerészőívek, látod? Fölröppennek. De elvileg nem késünk, pontosak vagyunk. Nagy utazás Sacival, Tibivel és a jó öreg Bézével. Utasként megyünk, de visszük a kamerát, és oda is bepillantunk, ahová egyébként nem szabad. Nem kell félni, biztonságban van mindenki. Szigorúan ellenőrzött vonatok, egy kicsit szívet facsargató nosztalgia, vonatfüttyös felsőpárt, ahol sűrűn laknak a vasutasok. Szereplőink különlegesek, Tibi azért, mert bár bölcsésznek készült, ma übercuki jegyvizsgáló, Saci az első szentesi mozdonyvezetőnő és a magyar államvasutak, ami kicsit kopott, kicsit poros, de még mindig a szívünk csücske. De mielőtt vonatra szállnánk, van néhány fontos feladat. Saci a kollégáihoz hasonlóan a forgalmi irodában fújja meg a szondát minden indulás előtt. A felvillanó zöld jelzés nélkül ugyanis nem ülhet vonatra. A személyzetirányító és meg a diszpécser is elmondja, hogy akkor melyik gép lesz az enyém, és akkor kimegyek előkészíteni. Oké, mehetünk? Mehetünk. Irány a motorgarázs, Felsőpát ikonikus helye, a Korsós sor végén. Itt éjszakázott a mi Bézénk is. Indulás előtt alapos ellenőrzés, amolyan napi első indulás előtti, csak sokkal alaposabban. Most azt néztem, hogy csukódik-e az ajtó. Így, és akkor kívülről megnézhetjük körbe a gépeket. Ilyenkor gyakorlatilag azt nézzük meg, hogy megvannak-e a féktuskók, azok nincsenek-e a jelölés alá kopva gyakorlatilag. Megnézzük, hogy a rugók nem töröttek-e, nem lógnak-e alkatrészek, nincs-e valami letörve. Itt is megnézzük, hogy ütközők nincsenek-e leszakadva, vagy bármi ilyesmi. A motornál van-e olajfolyás, valamint, hogy megvannak-e az égszíjak. És akkor most megnézzük, hogy a fények égnek. 70-es évek végétől 80-as évek közepéig gyártották Csehszlovákiában. Igazából egy nagyon jó kis bevált motorvonat, mert viszonylag keveset fogyaszt a mozdonyokhoz képest. A szentesi motorgarázs a dízelüzemű vonatok fellegvára, amolyan kis sziget a mávon belül. Saci meséli, a 2000-es évek elejéig népszerű dízelmotor szerelő képzés is működött a városban. Ilyen már nincs, a Bézék viszont továbbra is a vidéki hálózatok fontos szereplői. Menjünk! Mielőtt elindulnánk, teszünk egy kis kitérőt a mellékvágányok felé. Saci megmutatja nekem az egyik kedvencét. Mozdonygyártásnak az égköve a Nohab. Ez egy svéd gyártmány, sajnos már nem túl sok működőképes belőle, de nagyon szeretjük. Jó lenne egyszer egy ilyet vezetni. A monstrum gyönyörű, de van egy szomorú apropója. Az 5-ös gázolta el Latinovics Zoltánt annó Balatonszemesnél. Lassan tényleg indulunk, amíg Saci kihozza a Bézét a garázsból, én kimegyek a Szentes vasútállomás perronjára. Itt találkozok Tibivel, ő lesz majd jegykezelőnk. Jó, szia Ági! Szia! Köszönöm! Minden oké? Ez egy írásbeli rendelkezésnek hívják, hogy mi alapján közlekedik a vonat. És mi alapján közlekedik? Hát egy menetrend alapján, amit valamikor megírtak pár hónapja. Közben megérkezik Saci, irány Népkert. Tibi lepakol, aztán elkéri a menetjegyeket, gyorsan végigmegyünk a kocsin. Itt voltunk az előbb a szárítónál Bereghát után, és volt már elég sok baleset sajnos, mert sokkal figyelmetlen sofőr, és nem minden esetben állnak meg a stopptáblánál így. Hát, hogy biztonságban legyen mindenki a vonaton, nem árt dudálni. Már a vezetőfülkében vagyok, lassan nem árt tisztázni, hová is megyünk. Hódmezővásárhelyre tartunk, a 32-612-es számú vonattal, egy szóló Bézével, hálás kis jószágok, szeretjük őket. A fülke meleg, kicsit nagyon is, és otthonos, bizonyos szempontból. Ez itt a hajtómű kapcsoló, most D-állásban van, tehát azt jelenti, hogy automatikusan váltja fölfele a sebességet, ezzel adom a töltést úgymond. Hogyha az autóhoz vagy szokva, akkor ezzel adom a gázt. Röviden,
Ez egy fordulatszámmérő, vízhőmérsékletmérő, olajnyomásmérő, ez pedig a levegőnyomásokat mutatja. Ezt úgy hívják, hogy D2-es fékezőszelep, ez az átmenő fékünk, ez pedig az EBR, ez a kiegészítő fék, de most ezzel fékezünk, mert nincsen mögöttünk kocsi, ez akkor kellene, hogyha van kocsi, és akkor ezzel ezt is fékezném, meg a mögöttünk levő kocsikat. De mivel, hogy nincs, ezért elegendő ezt használni, ez gyorsabban fejti ki a fékhatást, meg gyorsabban is lehet oldani. Ez az éberségi berendezés, ez az éberségi pedál, ezt folyamatosan nyomni kell. Hogyha megszólal ez a felhívás, akkor föl kell emelni a lábat, és ez a felhívás, most ha fölemelem, akkor megszólal, és úgymond el kell kezelni. És az időnként magától is megszólal? Így van, ez távolság alapú, tehát egy bizonyos távolság megtétele után szólal meg. És hogyha a mozdonyvezető ezt nem kezeli el, tehát nem emeli fel a lábát és rakja vissza, akkor a mozdony megállítja önmagát. Persze, mindig szoktunk köszönni, ez szokás. Régen tisztelektek is, nekem egyébként az nagyon tetszik, kár, hogy ez már kikopott a vasútról. Még egy-két ember tartja ritkán, de inkább már csak intünk. De azt viszont mindig. Már is itt az első megálló, Szegváron vagyunk. Bocsika a tükörbe, nézzük! Ahogy ezen az úton szépen sorban, úgy jöttek Saci életében is az állomások. A családjában sok vasutas volt, nem volt kérdés, hogy ő is az lesz. 15 évig dolgozott jegyvizsgálóként, kisfia születése után döntött úgy, valóra váltja régóta dédelgetett álmát. A 90-es években, amikor gyerek voltam, akkor apukám azt mondta, amikor a szomszéd fiúval játszottunk például a mozdonyvezetőset, hogy hát sajnos én lány vagyok, úgyhogy én nem lehetek majd mozdonyvezető. Igazából ezt így tudomásul is vettem, le is tettem róla, de aztán úgy hozta 2000-es évek második fele, hogy már így voltak pletykák, hogy majd lehet, hogy megengedik, meg már a szomszédos országokba előfordul, hogy nők vezetnek. És akkor végreményben 2012-ben indult az első motorvonatvezető tanfolyam, ahol már voltak nők. Önállóan most lettem 1 éves mozdonyvezető. Őzike. Igen, nagy szó, mert ugye eleve a tanfolyam is egy jó 1,5 év. Utána még az ember csinál egy 320 órás vezetési gyakorlatot, és ugye típusismeretből külön le kell vizsgázni, vonalismeretre kell mennie, az is attól függ, mennyi vonalat kell csinálni, lehet 1-2 hónap is. És akkor, hogyha vonalismereti vizsga megvan, utána lehet beosztani önálló vezetésre. Bocsánat, csak a tükröt nézem, nehogy itt hagyjuk Tibit. Én inkább nagyvasút párti vagyok, tehát én a mozdonyokat, meg hát ugye jegyvizsgálóként beleszerettem a BZ-be, úgyhogy szóval jobban szerettem volna ezeket hajtani. Hogy mozdonyvezető és nő sokáig elképzelhetetlen volt. Saci egy kicsit tartott is tőle, mit szólnak majd a férfi kollégák. Igazából itt szentesen semmi problémát nem okozott. Én úgy érzem, hogy itt egyből befogadtak, minden különösebb gond nélkül. Le a kalappal a kollégák előtt, mind a fűtőházban levő kollégák, szerelők, bárki, mindenki tényleg kedvesen fogadott, segítőkészek. Jó kis csapat van itt. Bocsánat, diszpécser. Igen, Almásiné. Szia! Hallgatlak! Sacinak vérében van a vasút, a családban szinte mindenki a cégnél dolgozott, a férje is mozdonyvezető. Édesapám még 82-ben kezdte vonatvezetőként, vezetőjegyvizsgáló volt, aztán 92-ben lett forgalmi szolgálattevő, onnan is megy nyugdíjba 2015-ben. Meg mind a két nagyapám vasutas volt, az anyai nagyapám, ahogy így visszanéztem az iratokat, volt pályamunkás, aztán elvitték a háborúba, meg ugye volt hadifogoly, utána visszakerült, szintén folytatta a vasútnál, volt fékező, szintén vonatvezető, aztán ő is vezetőjegyvizsgálóként ment el végül nyugdíjba, az apai nagyapám pedig lent volt a fűtőházban, irodában személyügyes. Édesapám ezt már nem élte meg sajnos, mert 2019-ben meghalt. Nagyapáim meg még 92-ben, úgyhogy sajnos ők már ezt nem látták, hát remélem fentről látják és büszkék. Közben Mincentre érünk.
Közeledik az az átjáró, ami 2 évvel ezelőtt örökre beírta magát a vasúti tragédiák nagykönyvébe. A furgon és sajnos jól működő fénysorompó ellenére is elgázolta, és akkor a BZ ott kötött ki a töltés oldalba, kisiklott. Itt volt lent a BZ, ahol a busz megálló van. Neked volt már baleseted? Volt, igen, egy hónap után, tavaly februárban egy autót gázoltam Kecskemét alatt, de szerencsére nem sérült meg senki se. Hát mondjuk a szakmának ez az egyik nehézsége, hogy hát az ilyen előfordul. Mondjuk Ezekre hogy lehet készülni? sehogy. Hát mondjuk jegyvizsgálóként volt öngyilkos, meg ilyesmi, tehát én azért láttam sajnos csúnya dolgokat, úgymond. Hogyha majd itt történik, meg se leszek rajta meglepődve, nem lehet felkészülni, igazából ezt akkor tudja az ember, hogy bírja, amikor megtörténik. Van, aki jobban viseli, van, aki nem. Saci nagyon szereti a hivatását, szíve szerint soha nem dolgozna máshol, de tanulni szeret, ezért is szerzett 3 diplomát. Van 3 alapképzésem, vagyok közgazdász, vagyok régész, meg vagyok programozó, ez a 3 diplomám van. Hát a régészetet azt a jegyvizsgálóság mellett csináltam levelezőn a Miskolci Egyetemen. 3 éves képzés, ott közben már terhes voltam, úgyhogy igazából az államvizsga az már úgy volt, hogy már megvolt a pici fiam. Van még egy nagyon nagy álma, aminek a beteljesülése úgy tűnik, egyelőre várat magára, persze Saci nem adja fel. Az egyik álmom az, hogy villanyozhassak, megvan a villany kategória vizsgám. Át is jelentkeztem Kiskunhalas állomásra, vagy telephelyre, mert itt Szentesen a villanyozásra nincsen lehetőség. Ugye ez teljes mértékben egy dízel telephely. Kiskunhalas az meg vegyes, ott van villany is, van dízel is. Közben megérkezünk a vonal legszebb állomására, Márté a kis ékszerdoboz. Viszont leszálló az van, több is. Miközben elindulunk, arról mesél Saci, miért olyan fontos hely Szentes a vasút szempontjából. 1928-ban épült meg Szentesen motorgarázs, és hát azt mondhatjuk, hogy mind a mai napig elég nagy motorgarázsnak számít, mi csak fűtőháznak hívjuk. Gyakorlatilag az ország összes USDI-jának itt van a vonállomása. És itt van úgymond az USDI-knak megfelelő karbantartási lehetőség. Szóval itt van megfelelő emelő, van külön az USDI-knak javítócsarnok. Gyakorlatilag itt a dízel mozdonyszerelésnek évtizedes hagyománya van. Sajnos már nem képzik hát akkor még Zsoldos, hát akkor 603-asnak hívták szakmunkás képzőbe, de itt, aki régebbi mozdonyvezető, azt szinte mind ott végzett, mint dízel mozdonyszerelő. Hát ez nagy felelősség, tudat kell a dologhoz, mert eleve az, hogy egy több millió forintos járműért felelünk az emberekért is, és tényleg nagyon oda kell figyelni, nagyon észen kell lenni, hogy mindenkit biztonságba elvigyünk a célállomására. Természetesen vannak olyan körülmények, amikről mi nem tehetünk, mint például az említett baleset ott Mincennél, ahol kiborult a kollega a BZ-vel. Ez nagyon sajnálatos dolgok, de hát ami rajtunk múlik, azt meg kell tenni, hogy ne következzen be baleset. És ott vannak fönt az egerészőívek, látod? Fölröppennek. Megijednek? Nem, ide vannak szocializálódva a vasútra, mert szoktunk ugye nyulat, fácánt, ezt-azt ütni, és ők ezt várják, és akkor ők itt lakmározni szoktak. Gyakorlatilag már azt is mondhatnám, hogy a vérébe van. Már 3 éves korában már 2,5 éves korától már, amikor ugye elkezdett beszélni, néztük az Indóház újságot is, az első szavai között voltak a mozdonytípusok, nem lehet átverni, tehát ő megismer minden mozdonytípust, tudja, hogy villany vagy dízel, azt is tudja, hogy hány áramszedője van, nem lehet átvágni. Közben berobogunk Népkertre, elengedjük az utasokat, integetünk Tibinek, és megvárjuk az ellenvonatot. Azt egy csörgő húzza, tehát M41-es gyerekkori szerelmem.
A vonat el, mi megyünk tovább a Hódmezővásárhelyi nagyállomásig, ott ugyanis visszafordulunk. A BZ motorvonatok különlegessége, hogy nem kell őket megfordítani, elég átsétálni az ellenkező oldalra, mert hogy ott is van egy vezetőfülke. Mi is ezt tesszük Sacival, tükrök behajtva, kabát marad, táskák mennek. Egy kis kötelező papírmunka, és már is jön a zöld jelzés. Sacit kicsit fakibnél hagyom, és kimegyek Tibihez beszélgetni. Kiderül, ő eredetileg keramikusnak készült, majd történésznek, végül a vasútnál kötött ki. Nem bánja. Nehéz munka, de ő szereti az embereket. Az ritka, amikor arcon vágnak, az mondjuk hogy kétszer történt meg. Nem ez a nehéz, hanem hogy hosszú, és akkor nehéz megszervezni az otthoni dolgokkal együtt. Tehát 15-16 órát itt lenni, akkor kicsit nehéz, hogy otthon is legyen, minden rendben legyen. Fizikailag nem megterhelő, lélekben sem igazán, sőt igazából ad az embernek az, hogy sok emberrel találkozik, meg sok jó emberrel, de mondom, a hosszúsága egyedül. Nekem ez, illetve az éjszaka. Az ember öregszik, akkor már nem olyan könnyedén piheni ki ezeket, ennyi. Nem is nevezném barátságnak, hiszen ritkán találkozunk, van, hogy hónapokig nem, de van egyfajta rokonszem. Tehát, hogy valahogy csak kiderül, hogy az ember, ha sikerül beszélgetni vele, akkor kiderül, hogy az, aki rokonszenves, az a világról is nagyjából ugyanúgy gondolkodik, ahogy én. Csak sokszor megjártam azt, hogy miután megismertem, ő eltűnt, befejezte az iskolát, másik munkahelyen lett, másra jár be dolgozni, és akkor már nem merek barátkozni, mert el fog tűnni. Aki vonattal jár, az máshogy száll fel a vonatra, mint egy autóbuszra például. Tehát van neki hangulata. Oké, hangosabb, sokszor kényelmetlenebb, meg egyéb problémák, de szabadabbnak érzik magukat. Nagyobb a hely, ha felszállt, rögtön ehet, ihat, nem szól rá senki, van mosdó, ilyesmi, tehát maga a hangulata szabadabb. Nincs a buszon, az olyan, mint mondjuk keltetőgép, tehát hogy beül az ember egy kis helyre, és akkor ott várja a sorsát, hogy mi lesz vele, hogy ott alig várja, hogy leszállhasson, itt meg talán jobban élvezi az utazást. Nem a büntetés a mi szándékunk szerintem. A kollégáim 90%-a sem büntetni akar, hanem elvégzi a munkáját és segíteni akar, még ha probléma is adódik, nem a büntetés hajt minket, vagy az a kis hatalom, amit a kezünkbe adtak. Tibi szerint a jegyvizsgálók legnagyobb erénye a türelem és az objektivitás, és ezzel kapcsolatban megfogalmaz egy örök igazságot, ami nem csak a kalauzokra vonatkozik. Ne ítélkezzünk előre, akkor nagyot lehet koppanni, amikor valakit nyilván kinézete alapján azt mondjuk, hogy beskatujázzuk valahova, és azt hiszük, hogy azt jól gondoljuk, és nagyot lehet ebből ilyenkor koppanni. Nem szabad. A hely ismerős, lassan visszatérünk Szentesre. Ennyi volt? Ennyi volt. Megérkeztünk. De hogy ennyi volt, most jön csak a java. Szóval polgártársak, kalandra fel, az út végtelen, és ha hisszük, ha nem, soha nem ér véget.